Ebben az oktató és tesztvideóban a Progen Kft. Nagymachinátor kettős könyvviteli programot mutatom be neked. Ez a videó hasznos segédanyag lesz számodra a tanulásban, illetve ha a könyvelőprogram vásárlás előtt állsz, akkor nagymértékben megkönnyítheti számodra a programválasztást. Üdvözöllek, Balog Attila vagyok, a Könyvelő Fenegyerek képző vezető oktatója. Vágjunk is bele, kezdjük a program telepítését. Ehhez indítsuk el a kedvenc böngészőnket. Én most az Internet Explorer-t fogom használni. A böngésző sávba írjuk be azt, hogy progen.hu, majd nyomjunk Entert. A megjelenő oldalon álljunk a termékek és szolgáltatások menüpontra, majd a nagymachinátor termékkép alatt nyomjuk meg a kipróbálás és bemutató kérés linket. Az újonnan megjelenő lapon kattintsunk a termékkép melletti letöltés gombra, majd válasszuk ki a számítógépünkön azt a könyvtárat, ahova a telepítő állományt menteni fogjuk. Én most a letöltések mappát választom, majd nyomjunk mentés gombot. Elindul a telepítő állomány letöltése. A mentés a géped és az internet kapcsolatot gyorsaságától függően pár másodperc, de akár pár perc is lehet, legyél türelemmel. Most már akár be is zárhatjuk a böngészőt, indítjuk a Windows intézőt, letöltés után keresd meg a gépeden a letöltő állományt. Ennek a neve jelenleg Install 374 exe. A program telepítését úgy tudod indítani, hogy kétszer kattintasz az Install 374 telepítő állományra, majd a megjelenő ablakban megnyomjuk a futtatás gombot. Géped sebességétől függően ez a kicsomagolási folyamat akár több percig is eltarthat. Az én gépemen már mindjárt véget is ér ez a folyamat. Ezt követően az üdvözlő oldalra kerülünk, hol tovább lépünk, megnyomva a következő gombot. A program alapból a C meghajtó Big Mac könyvtárába szeretné telepíteni magát. Ezt így hagyjuk, következő gombot megnyomjuk. Mivel a programot a saját gépünkre fogjuk telepíteni, ezért válasszuk a lokális telepítési típust, majd nyomjuk meg a következő gombot, illetve a telepítés gombot. Elindul a telepítés, ez néhány percig is eltarthat, most is legyél türelemmel. Mindjárt véget is ér a folyamat, telepítési folyamat. A program konfigurálja önmagát. Javaslom itt a befejező oldalon, hogy válasszuk ki az indító ikon létrehozását az asztalon. Ez nagy mértékben megkönnyítheti, felgyorsíthatja a program indítást. Nyomjuk meg a következő gombot, illetve ezt követően lehet látni, hogy kikerül a program indító ikon az asztalra, a befejezés gombot, és kérlek szépen a program telepítése befejeződött. Kezdjük a program használatának a megismerését.